nálunk az volt a stratégia, hogy nem tabusítottam se a halált, se az édesanyjukat, hanem sokat beszéltünk róla utána is, tehát így dolgoztuk föl, tehát így a legkisebb gyerek is simán tud erről beszélni. Művészpároknál sokszor a női félnek a művészetéről nem sokat lehet tudni, sokszor még el is nyomták a férfi művésztársuk. Mi esetünkben ez nem volt, viszont a valóság az volt, hogy sokkal könnyebben tudtam én pénzt keresni, művészeten keresztül is, vagy bármi máson keresztül. Ő pedig sokkal jobban érezte magát az anya szerepben, hogy a gyerekekkel foglalkozott, illetve a háztartást vitte. Mióta meghalt 5 évvel ezelőtt, azóta egyedül nevelem a gyerekeket. A Szentendrei szigetről járnak iskolába a gyerekek, tehát ilyenkor 6 előtt kelek, ébresztem a gyerekeket, van ez a klasszikus reggeli rutin, megcsinálom szendvicseket az iskolába, amiket aztán nem esznek meg. Mert a töltő a felső zsebbe lesz. Jó? Hallottad? De ezt ne felejtsd ott. Ez a városi műterem, ez főleg közös munkára van. Szlovákiában Nagyszombaton lesz egy kiállítás, most ezen dolgozom, ez egy viszonylag nagy léptékű egyéni kiállítás lesz. Klasszikus kérdés, hogy meg lehet-e élni művészetből. Amiket én készítek, főleg installációk, különböző műfajok keverékéből összeálló dolgok. Ezek kevésbé eladhatók, inkább intézményeknek, és hát mivel egyedül el kell tartanom a gyerekeket, ezért ez fontos volt, hogy legyen valamilyen fix bevétel, és 2 éve tanítok a Képzőművészeti Egyetem intermédia tanszékén. A legnagyobb nehézség azután, hogy egyedül maradtam a gyerekekkel, az leginkább a döntéshozásbeli dolgokhoz kapcsolódik. Tehát előtte főleg Anikó foglalkozott az ilyen iskolai dolgokkal, vagy ilyen intézményekhez kapcsolódó orvos, mindenféle egészségügyi dolgok. És még az átlátás az ment is, de az, hogy mondjuk döntéseket hozzak, hogy akkor valamivel mi legyen, vagy hogyan oldjak meg egy problémát, ami mondjuk fölmerül egy intézményben a gyerekekkel, az baromi nehéz volt, hogy igazán nem tudtam senkivel megbeszélni. Ez itt a munkahelyem. A Képzőművészeti Egyetem intermédia tanszéke. Most már igazából nincs oktatás, felvételi időszak van. Nekem is csak egy aláírás miatt kell bejönnöm. Ez is jó a tanításban, hogy ilyenkor aztán nyári szünet van. Meg azért ez egy ilyen szabadabb kis oázis. Nekem a fő órám az a műtárgykészítés, ami alapvetően arról szól, hogy hogyan kell művészetet csinálni, és igazából ez a legizgalmasabb. Általában az óráim olyan 9 és 2 közé vannak besűrítve, és akkor így pont ez az az időszak, amiközben reggel elviszem iskolába a legkisebb gyerekemet, és az órák után pedig sietek már vissza, hogy el tudjam hozni az iskolából. Sokat gondolkodtam azon, hogy legyen a babysitter, de igazából valahogy úgy éreztem, hogy itt most nem azt kell, hogy még magamat is felszabadítsam az alól, hogy vele foglalkozok, hanem pont, hogy inkább 2-szer annyit kéne vele lennem, mint ahogy egyébként, hogyha élne az édesanyja. A nagyok esetében pedig azért időnként rá tudom őket venni arra, hogy segítsenek nekem szintén ilyen építős, barkácsolós dolgokban, kiállítás előtt, de valójában ez nem ad annyit vissza, mint amennyit elvesz az, hogy utána pakolászok és csinálom a háztartást. Azon szoktunk még veszekedni, hogy mindent ott hagyok, ahol használtam, nem teszem a helyére, mert akkor nem szólok, hogy hova megyek. Erre most én nem tudok más mondani, el szoktam felejteni ezeket. Kisöcsémért szoktam menni suliba, szoktunk focizni, meg ilyenek, ilyen gyerekprogramokat szoktam vele is csinálni, de a kevével ritkábban, mert neki barátnőzés van, meg megy ide-oda. Nagyon sok feszültség ment el arra,
Megpróbáljam őket rávenni valamiféle együttműködésre, vagy hogy felnőttként viselkedjenek, de azt hiszem, hogy ezek túl nagy elvárásaim voltak. A legnagyobb konfliktusok az az, hogy ugye én megyek bulizgatni, meg ilyenek, és van, amikor részegen jövök haza ittas állapotba, és akkor hát hangos szoktam lenni, meg ugye én zenélek is, meg minden, aztán valamikor elkezdek karaokézni, tehát hogy ami nem biztos, hogy a legjobb, meg pont múltkor volt egy incidens, hogy hát próbáltam halkan hazajönni, aztán lezúztam a lépcsőről, úgyhogy ja, de egyébként szerintem ez a nehezítés, de hogy azért van, amikor beszállok így a házi munkákba, meg segítek. Minden gyereknek különböző a személyisége, van, akivel könnyebb beszélni problémákkal, van, akinél ez nehezebben megy, vagy jobban ebbe a tínédzser bezárkózásban van. Nem azt mondtad, hogy jó, akkor segítek, mit kell csinálni, hanem azt mondtad, hogy te úgyis dolgozol. Hagyjátok már abba! Mégis hozzám fordulsz. Néha elhatározom, hogy megpróbálok odafigyelni, de aztán valahogy nem jön össze. Amióta egyedülálló szülő vagyok, igazából minden az időre hegyeződött ki. Tehát, hogy mennyi idő, megéri azt az időt, nem tudom, abból mi jön vissza, hogyan lehet időt megtakarítani. Megpróbáltam stratégiákat kialakítani, hogy hogyan tudok úgy dolgozni, hogy akár csak fél óráig is dolgozzak valamin, és annak legyen értelme, tehát ilyen egymásra építkezősen. Én nem is tudom, hogy én tudnék ennyi mindent egyszerre csinálni, tehát hogy azért eléggé túl nyomja magát, én úgy gondolom néha, vagy hát elég sokszor, de maga a képzőművészet, ez nekem tetszik, tudok vele én is azonosulni, mert én is ugye zenéket csinálok. Ez most a legújabb, az a cím, hogy 120 watt. 200-zal megyünk és követnek a kékek. Baby, engem nem érdekelnek a régi képek. Azóta, hogy ebben a helyzetben vagyok, észrevettem, hogy azért elég sok férfi van ezzel hasonlóan. Mégis ez valahogy azért úgy ritkábbnak számít, vagy nem annyira tűnik fel. És ebből néha adódnak ilyen érdekes helyzetek. Anyák napja előtt az óvodában mindig tanulnak a gyerekek ilyen dalokat, meg műsort raknak össze, szint úgy a általános iskola elején. És hát ugye fölmerült ez a kérdés, hogy ez hogy legyen. Én nyilván azt nem akartam, hogy ebből kimaradjon a Lehel. És ő pedig kifejezetten azt szerette volna, ha már ezt ott így tanulja, hogy én menjek el a anyák napjára, az anyáknapi műsort megnézni. Ráadásul akkor még egy picit hosszabb hajam is volt, tehát egy ilyen még a gyerekek szemszögéből lehet, hogy még bizarrabb volt ez a dolog. Új házi orvos lett, és először mentünk hozzá, és akkor ott már csak a vizsgálat végén derült ki, hogy mi is a helyzet, tehát hogy egy ilyen egyszülős dolog van, akkor az volt a reakció, hogy hát nem is látszik rajta. Mármint olyan értelemben, hogy rendezett a gyerek, tehát nem látszik rajta, hogy egy apa egyedül neveli. Ami egyfelől persze vicces, mert miért látszana. Másfelől mégiscsak magamon is észrevettem, hogy van egy ilyen megfelelési kényszer bennem, tehát lehet, hogy egy anyánál még jobban figyelek arra, hogy mindig le legyen vágva a kör, mert minden reggel megfésüljem. Mert hogyha nem így lenne, akkor könnyen lehetne mondani, hogy hát lám látszik, hogy egy férfi neveli egyedül. Azt javaslom tehát, hogy közalkalkozásból vegyünk 200 fogkefét és 2400 túls fogkrémet, és amíg el nem fogy, azaz 142 napig Brückner Siegfried éjjel-nappal egyfolytában mossa a fogát. Pótolja a mulasztást. Nagyon tudatosan figyeltem, főleg a legkisebb gyereknél, hogy annak a kárára, hogy vele időt töltök, ne menjen semmi. És úgy érzem, hogy ez egy sikeres dolog, tehát nagyon sok időt töltünk együtt, talán még többet is, mint egy-két gyerek, kétszülős családokban, amennyi időt a szüleivel összesen tölt. Köcsög kalapot viselt. Folytatta zavartalan Brückner Siegfried. Bizonyos dolgok elúsznak, néha projektek is elúsznak emiatt, de az kell, hogy néha csak tudom, ülök és nem csinálok semmit. Tehát van ilyen. Ez sokszor azért ez is van, hogy éjszaka van, vagy ha fölébredek és nem tudok aludni, akkor abból egy ilyen én időt. Tehát akkor nem próbálom erőltetni, hogy visszaaludjak, hanem kiülök a teraszra, hát gondolok dolgokat.
Olyan helyen lakunk, ahol van kert, van természet, tehát az erdő szélén vagyunk, amikor reggel megyünk az iskolába, akkor az erdőn biciklizünk át. Tehát így a hétköznapokban is nagyon sokat vagyunk természetben, csomó vadállatot látunk, és valahogy ezek azért elég sokat adnak. Annak ellenére, hogy tehát az utazás miatt el is vesz valamit ez a dolog. Az egy szerencsés dolog, hogy azért így a baráti körömben elég sok hasonló korú gyerekkel rendelkező család van. Az így jól működik, hogy amíg a gyerekek együtt játszanak, addig a felnőttekkel én is tudok szociális életet élni. Volt például olyan, amikor egyszerre volt szülőértekezlet a középiskolás és az általános iskolát éppen kezdő gyereknek, és akkor ilyenkor például nehéz jól megfelelni. De azért az is egy tanulság, hogy egy csomó dolog, amit az ember nem intéz el, azt az élet elintézi, és valahogy mindig megoldódik.